A sportról való lemondást azt egyáltalán nem preferáljuk, hiszen annak egy egészségvédő hatása van. Nagyon kevés időnk van általában sportolni. Nem biztos, hogy megfelelő hangsúlyt tudunk fektetni a sportolásra való előkészítéshez, hogy például a bemelegítésre célzottabban figyeljünk, fokozatosan növeljük úgymond az intenzitást, a végén maradjunk ott és figyeljünk a nyújtásra, relaxációra. A gyenge gerinc esetén nyilvánvalóan akár egy porckorongsér is kialakulhat a helytelen sporttevékenység miatt, vagy nem is biztos, hogy a sportolás miatt, hanem lehet, hogy az ülőmunka miatt, viszont a sportolás átmenetileg ront ezen a helyzeten. Jellemzően a deréktájon érzi a fájdalmat, de akár a farizmok környékére, vagy a hátsó combizomba is sugározhat ez a fájdalom. Nyilván ez is attól függ, hogy mennyire előre haladott állapotról beszélünk. Hogyha megismerjük a páciensnek a mozgáskultúráját, akkor lehet, hogy ki tudunk alakítani egy olyan mozgásprogramot, amit valamiféle sporttevékenységbe iktatva, kicsit így az edzésekbe belecsempészve el tudnak végezni, és ezzel hosszú távon karban tudják tartani a gerincüket. Ilyen lehet akár a jóga is, hogyha úgy alakítjuk és úgy válogatjuk össze ezeket a jóga pozíciókat, amik kedvezőek a gerincnek. Ilyen lehet a pilates is, hogyha olyan gyakorlatokra fektetjük a hangsúlyt, amik hosszú távon megelőzik a gerinc izmának ugye az elgyengülését, tehát hogy ezeket a mély hátizmokat folyamatosan karban tartjuk vele. Ez azt jelenti, hogy izmot kell erősíteni, mert a gerincnek a mély hátizmai, tehát azok a tartóizmok fognak segíteni abban, hogy a polckorongról levegyük a terhet. Tehát az izomerősítést azt így sem úgy sem lehet elkerülni, tehát hogy az mindenképp egy fontos pontja lesz a terápiának. Mozgásszervi problémák, gerincbetegségek, mi áll a háttérben, okok és terápiák, derékfájdalom, kattogás, gyulladás, porckorongsér. El lehet kerülni? Mit tehetünk, ha már kialakult? A Segítség Mozgásklinika Podcast. A szakértő Szent Iványi Rita. Köszöntjük a nézőinket, hallgatóinkat a Mozgásklinika legújabb adásában. Szent Iványi Rita, manuálterapeuta, gyógytornásszal beszélgetünk. A mai témánk, illetve aktuális témánk egészen pontosan ez a sport és a porckorongsér kapcsolata. Elég furcsa így a címe, de hogy ugorjunk is igazából egy picit a közepébe ennek a témának, hogy ha valakinek esetleg porckorongsérve van, de szeretne sportolni, vagy csak egyáltalán mozogni, mondjuk egy picit többet, mint az átlagember, akkor ezt megteheti-e? Ez a kérdés ez nagyon foglalkoztatja a pácienseinket is. A mozgásklinikára érkezők többen is jelezték már számunkra, hogy akkor most szüneteltetni kell a porckorongsér miatt a sporttevékenységet, vagy lehet, hogy már soha többet nem sportolhat. És hát a válaszunk az általában az, hogy nem. Szüneteltetni lehet, hogy nyilván átmenetileg kell, de a sportról való lemondást azt egyáltalán nem preferáljuk, hiszen annak egy egészségvédő hatása van, és nem csupán a porckorongsérvet lehet gyógyítani bizonyos mozgásformákkal, hanem összességében a sporttevékenységgel akár megelőzni is lehet a kialakulását. De ezt minden esetben nyilván szakember, tehát manuálterapeuta, gyógytornász segítségével kell összeállítani, feltételezem én magát a sportot vagy a mozgásformát. Igen, én azt gondolom, hogy itt különbséget kellene tennünk így az élsport és így az ilyen hobbisport között. Ugye a hobbisportolók vannak egy olyan helyzetben, hogy kevésbé tudják, hogy mit tegyenek, hiszen az élsportolókkal azért foglalkoznak rehabilitációs szakemberek, terapeuták, tehát talán hamarabb is megoldást kapnak. A hobbisportolók viszont azt kezdik el érezni, hogy a sporttevékenység egyre fárasztóbb, egyre több panaszuk van a sportolás közben, fellépnek fájdalmak, görcsök, izomhúzódások, több a sérülés összességében, és valószínűsíthetőbb, hogyha nem csak egy kontaktsportról van szó, hogy hirtelen összeütköztek, és akkor egy rossz mozdulat okozta a bajt, valószínűsíthető, hogy ennek a kialakulása azért fokozatos volt. Már voltak előjelei. Sőt, azt is észrevettük, hogy a legtöbb ilyen sportoló sajnos ülőmunkát végez, és mellette szeretne az ülőmunkának a
nyilván kompenzációjaként sporttevékenységet végezni. Nagyon kevés időnk van általában sportolni. Nem biztos, hogy megfelelő hangsúlyt tudunk fektetni a sportolásra való előkészítéshez, hogy például a bemelegítésre célzottabban figyeljünk, fokozatosan növeljük úgymond az intenzitást, a végén maradjunk ott és figyeljünk a nyújtásra, relaxációra. Tehát hányszor van úgy, hogy egy labdajátéknál is ugye kibérelünk egy pályát, és hát arra az adott időre oda megyünk, focizunk például, ugye nagyon sok páciensünk mondja ezt, hogy ez egy tök jó közösségi dolog is, meg hát igen, mozgás is, és aztán vége van, és mindenki megy az útjára haza. Tehát, hogy nem olyan célzott testedzés sok esetben, mint amilyennek lennie kellene, így megnőnek a sérülés veszélyei, vagy annak a kockázatai, annak a kialakulásának a kockázatai. A gyenge gerinc esetén nyilvánvalóan akár egy porckorongsér is kialakulhat a helytelen sporttevékenység miatt, vagy nem is biztos, hogy a sportolás miatt, hanem lehet, hogy az ülőmunka miatt, viszont a sportolás átmenetileg ront ezen a helyzeten. Ennek az előjeleit említetted. Tudunk mondani egy-kettőt, hogy mi lehet az előjele annak, hogy itt probléma lesz? A leggyakoribb tünet mondjuk egy deréktáji panasz esetén önmagában a derékfájdalom, tehát a lumbágós tünet. Ez jelentkezhet független a sportolástól, tehát akár a reggeli órákban, ébredést követően, mind ahogy a legtöbb esetben a porckorongsér jelentkezik a reggeli órákban, de az is előfordulhat, hogy a sportolás közben, vagy a sportolás végén, ahogy elfáradnak az izmok, akkor érzik ezt a tünetet. Ez az egyik. Ennek lehet egy ilyen mozgás, beszűkülés, vagy egyfajta ilyen mobilitás csökkenés is. Már nehezünkre esik annyira előre hajolni, vagy ha előre is hajoltunk, onnan már nehezebb fölegyenesedni. Tehát, hogy abszolút vannak ilyen mozgásbeli eltérések, amiket a páciens is felismerhet. Nehezebb lehet mondjuk a hétköznapi mozgásokat tekintve, így a zoknihúzás, cipőfelvétele, tehát ezek az előrehajlásos mozdulatok. És konkrét fájdalmat érez a deréktájon az ember? Jellemzően a deréktájon érzi a fájdalmat, de akár a farizmok környékére, vagy a hátsó combizomba is sugározhat ez a fájdalom. Nyilván ez is attól függ, hogy mennyire előre haladott állapotról beszélünk. Amikor a porckorongsér, mondjuk egy deréktáji szakaszon kialakult porckorongsér már a lábban is kisugárzó fájdalommal jár, az már nyilván egy súlyosabb tünet, mint hogyha csak helyileg deréktáji fájdalmat éreznek. És ezek a fájdalmak igazából így állandósulhatnak, hogyha nem keresnek fel szakembert? Az a jellemzője, hogy egyre sűrűbben jelentkeznek, és egyre kevésbé hatnak a bevált praktikák annak elmulasztására. Tehát még mondjuk az elején előfordulhat, hogyha háton fekvő helyzetben egy picit megnyújtózik, akkor csökkennek a panaszok, a fekvés mondjuk enyhíti a tüneteket, az is előfordulhat, hogy bizonyos tornagyakorlatok ismételgetése csökkenti ezt a panaszt, de amikor előre haladottabb állapotban van egy ilyen porckorong probléma, akkor ezek az egyszerűbb mozdulatok már nem segítenek, sokkal sűrűbben van ez a becsípődésérzés, és sokkal tovább tart abból való felépülés, vagy a tünetek enyhülése. Van olyan mozgásforma, vagy van olyan sport, ami kifejezetten tiltott mondjuk egy gerincsérves embernek? Hát természetesen a fokozottabb teher, ami mondjuk így a gerincre hárul, mondjuk egy ilyen súlyemelésnél, az mondjuk veszélyt rejthet, de mondjuk ezek a ugráló mozdulatok, vagy rossz talajérkezés is nagyobb problémát okozhat, a hirtelen mozdulatok, a kontaktsportok, tehát ezek az ütközéssel járó sportok, ezek mondjuk küzdősportok, tehát hogy ezek nyilván olyan törzserőt igényelnek, ami egy porckorong esetén, porckorongsér esetén lehet, hogy már nincs meg, és nincs meg az a védelmi fázis, vagy az a védelmi zóna, ami segítene a sportolónak. Ezek mondjuk lehet, hogy átmenetileg tiltottak, vagy akár lehet, hogy tényleg le kell, attól függ nyilván mekkora a probléma, lehet, hogy tényleg le kell mondani róla. De például vannak olyan sporttevékenységek, amik kifejezetten jók gerincsér esetén, illetve a gerincterápiának egy nagyon klassz megoldása lehet. Ilyenek például ezek a mászások, tehát, hogy amikor falmászásról van szó, azok például nagyon jól edzik a mély hátizmot,
Vannak nagyon jól összeállított TRX gyakorlatok, funkcionális tréningben vannak olyan mozgáselemek, amik nagyon jót tesznek a mély hátizomnak, és tökéletesen fejleszthetők vele. Tehát egyáltalán nem arról van szó, hogy akinek kialakult egy porckorongsérve, soha többet nem fog tudni sportolni. Inkább arról van szó, hogy elő kell készíteni a gerincet arra az adott sporttevékenységre. Ugye itt említetted ezt a funkcionális torna gyakorlatokat. Itt nyilván itt is fontos, hogy akár egy, nem tudom, egy személyi edző az megengedett egy ilyen helyzetben, mert ugye itt is lehet olyan mozdulatokat tenni, ami akár árthat. Igen, egyrészt vannak sportspecifikus gyakorlatok. A szakemberek, legyen akár egy személyedző, egy sportrehabilitációs szakember, egy gyógytornász, jól össze tudja állítani azokat a gyakorlatokat, amik ahhoz a sportág végzéséhez szükségesek. Minden sportnak megvannak legjellemzőbb mozdulatai. Egyszerűen elő kell készíteni úgy az izomzatot, hogy ellen tudjon állni azoknak az erőhatásoknak, illetve védje a gerincet. Ez az egyik. A másik, pontosan ezek a sportspecifikus tréningek segítenek abban is, hogy a sérüléseket megelőzzük, hiszen minden sportágra jellemzőek bizonyos sérülések. Ez is annyira tipikus, hogy számtalan kutatás készült erről, hogy mik a leggyakoribb sportsérülései az adott tevékenységnek, és erre is nagyon jól fel lehet készülni preventív módon. Itt az a lényeg, hogy teljesen másfajta felkészülést igényel az, akinek kialakult egy porckorong problémája, de csak a hétköznapi életbe szeretne visszatérni, és nem szeretne sporttevékenységet végezni, ott valószínűbb, hogy rövidebb a terápiás időszak, mert nem kell olyan magas szintű izommunkát elérnünk, mint abban az esetben, hogyha a sporttevékenységéhez akar visszatérni, ezt ajánlott a terapeutákkal vagy a szakemberekkel is megbeszélni, hogy mi a célkitűzése a terápiában, mert ott viszont már nagyon fontos ezekre a sportág specifikus mozgásanyagokra is hangsúlyt fektetni. Itt ugye most főként olyan esetekről beszéltünk, ahol a sport, tehát ha nem is élsportoló, de fontos az ember életében a sport, tehát hogy több időt tölt mondjuk úgy sporttal, mint egy átlagember. Mi a helyzet azokkal az átlagemberekkel, akik mondjuk nem naponta sportolnak, de van nekik porckorongsérvük, őnáluk is kell a sport, vagy a mozgás, pontosabban itt nevezzük inkább mozgásnak elsősorban. Ha igen, akkor ezt milyen mennyiségben lehet csinálni? Igen, ez egy nagyon jó téma, ugyanis a gyógytornára sajnos az jellemző, hogy nagyon nagyfokú lehet a terápiáról való lemorzsolódás. Tehát az, hogy folyamatosan gyógytorna gyakorlatot végezzünk, mert meg kell erősíteni a mély hátizmainkat, és mindig ugyanazt a gyakorlatanyagot csináljuk egyedül a nappaliba, miután már ugye a terapeutával megbeszéltük, hogy akkor ezt életünk végéig végezni kell, hát ez nagyon, nagyon mély pontra is viheti az adott illetőt, tehát ebbe azért semmi motiváló, vagy nem azt mondom, hogy semmi motiváló nincs, mert nagyon jó kis szokássá lehet alakítani, de ehhez túl nagy fegyelmezettség szükséges. Meg kitartás, igen. És én azért sajnálom a pácienseket, és szeretek valami vidámabb, elérhetőbb, motiválóbb dolgot kitalálni. Ezért, hogyha megismerjük a páciensnek a mozgáskultúráját, akkor lehet, hogy ki tudunk alakítani egy olyan mozgásprogramot, amit valamiféle sporttevékenységbe iktatva, kicsit így az edzésekbe belecsempészve el tudnak végezni, és ezzel hosszú távon karban tudják tartani a gerincüket. Ilyen lehet akár a jóga is, hogyha úgy alakítjuk és úgy válogatjuk össze ezeket a jóga pozíciókat, amik kedvezőek a gerincnek. Ilyen lehet a pilates is, hogyha olyan gyakorlatokra fektetjük a hangsúlyt, amik hosszú távon megelőzik a gerinc izmának ugye az elgyengülését, tehát hogy ezeket a mély hátizmokat folyamatosan karban tartjuk vele. Hogyha ezeket a funkcionális tréningeket, vagy sima edzőtermi órát veszünk alapul, akkor is lehet jobban és koncentráltabban figyelni arra, hogy azon felül, hogy mondjuk erősítjük a lábat, és csinálunk egy ilyen lábnapot, vagy lábedzést, beiktatunk olyan gyakorlatokat, amiket a gyógytornából csempészünk át, és fenntartjuk a gerinc erejének, illetve a teherviselő funkciójának így ilyen szempontból a javítását. Tehát, hogy fenntartjuk azt az izomerőt. Hogyha abba hagyjuk a mozgásterápiát, legyen mondjuk egy olyan helyzet, hogy jártak gyógytornára, és akkor eljön ez a pont, hogy hát már nincs kedvem járni, már nem érek úgy rá, igazából nem is fáj annyira, hogy annyira szükségét érezzem, és elhanyagolom a rendszeres testmozgást, hát az nyilván
tudjuk, hogy mivel jár, tehát újra ki fog alakulni a porckorong probléma. Ellenben azoknál a pácienseknél, akiknél találtunk valamilyen olyan mozgásformát, amivel ezek a gyakorlatok beépíthetők, ott szinte minimális a kiújulásnak az esélye. Olyan létezik, hogy ha valaki nagyon hosszú időn keresztül mondjuk rossz mozgásformát választ, és ettől alakul ki a porckorongsév? Ilyen lehet? Persze. Vannak olyan szakmák, ahol olyan kényszertartásban kell lenni folyamatosan, hogy sajnos nagyon egyoldalúan terheljük a gerincet, és kialakulhat akár egy porckorongsér is ebből. Ugyanígy vannak olyan ismételt sportmozgások is, amik ha túlzottan egyoldalúak, vagy nagyon arra koncentrál, hogy nagyon egyoldalú a technika, és nincs kiegészítő edzés mellé, akkor kialakulhat porckorongsér. Ez tulajdonképpen egy edzéselméleti szemlélet, hogy önmagában, amikor egy sporttevékenységről beszélünk és sportolunk, akkor fontos, hogy ne csak technikai fejlődésünk legyen, mert nem csak azt kell gyakorolni, hogy minél inkább, javuljon a rugó technikánk mondjuk egy futballnál, vagy tenisznél, minél ügyesebben adogassuk vissza a labdát, hanem arra is kell figyelni, hogy milyen a törzsizmunk, milyen az általános kondíciónk, milyen az állóképességünk. Tehát nem hiába van az, hogy igenis futni kell akkor is, ha csak teniszórára mentem, de legalább egy 2-3 kört ajánlott, hogy egy picit megemelkedjen a pulzusom, igenis le kell nyújtani azután is, miután az edzőteremben kondiztam. Tehát ez nem hiába van, ez az egészségvédelem része. És az, hogy kialakítsunk egy jó szokást, ahhoz valószínű, hogy ha a szakember segítségét hívjuk, akkor gyorsabban beépíthetők, és talán ezek a technikák, és talán nem olyan terhes a páciensek számára, illetve hát a sportolni vágyók számára. Egyébként most így, ahogy hallgatlak, így eszembe jutott, hogy én is, hogyha akárha futni megyek, tehát hogy nagyon sokszor előfordult az életemben, hogy felvettem a futótuszot, és elindultam futni, semmi bemelegítés, semmi. És hogy miért nem csináltam most, így a saját sztorimból gondolkodtam el, hogy mert erről effektíve nem volt tudásom. Nekem sem, és valószínű a legtöbb embernek. Tehát arról, hogy miért fontos a bemelegítés, ezt senki nem magyarázta el nekem, azért kell bemelegíteni, mert. Tehát, hogy például akárhogy a pulzusom picit megugorjon, és hogy ez fontos ahhoz, hogy nincs az embereknek erről tudása. Hát régebben azért a testnevelési órákon én emlékszem, hogy majdnem mindent úgy kezdtünk, hogy 2 kör futás, tehát hogy biztos, hogy volt benne valamiféle bemelegítés, meg ezek a klasszikus ilyen karemelések, hajlongások. Persze az, hogy miért ezeket a gyakorlatokat tartották a testnevelők, nyilván ez egy nagyon messziről jön, és hogy régen ugye a katonaságnál volt, tudod, a kislatot. Igen. Na, tehát, hogy én is emlékszem erre a folyamatra, de hogy a rutin elveszett. Tehát, hogy amikor már, tehát nyilván egy picit ilyen felgyorsult világban, tehát gyorsan eredményt akarunk, meg kevés időnk van arra, hogy fussunk, mert hogyha most összesen van fél órát, hogy kocogj egy kicsit, akkor lehet, hogy nem lesz még plusz 4 órád arra, hogy előtte bemelegíts, és utána lenyújts, és még akkor nem is mondtam hosszú időt. De hogyha az ember tudja, hogy ezt miért kell, ez miért fontos, akkor úgy csinálom, úgy osztom be az időmet, hogy abban fél órában 10 perc bemelegítés, nem tudom, 20 perc, vagy 40 percben mondjuk 10 perc bemelegítés, 20 perc futás, és akkor 10 perc nyújtás, most mondtam valamit. Tehát, hogy akkor tényleg az ember úgy alakítja. Igen, lehet egy ilyen tudatosságot belevinni, és akkor egyszerűen ösztönszerűvé válik, és hiányozni is fog. Tehát, hogy érezni fogod a futás végén, hogy jól esik az a nyújtás, az a relaxáció a végén, vagy pedig elején a bemelegítésnél érezni fogod, hogy mennyire kevésbé érzed elnehezedetnek a végtagjaidat, ahogy elkezdesz futni, és akkor az első néhány ilyen 100 métert megteszed, utána jó, nyilván valamennyire bemelegedsz, de hogy sokkal rugalmasabban, sokkal könnyedebben kezdesz neki. Tehát, hogy azért azok, akik ezt nem csak ilyen ad-hoc mód sportolnak, hanem próbálnak rendszeresen sportolni, és valami teljesítményorientáltságot is belevinni, azok előbb-utóbb amúgy érzik ennek a hiányát, és rájönnek, hogy ez szükséges. Mindamellett nagyon kellemetlen másnap izomlázzal küzdeni, tehát, hogy annak a megelőzésére is ugye sokkal jobb, hogyha kellően előkészítjük az izmokat, és utána segítünk nekik a regenerálódásban is. Visszatérve akkor a porckorongségre, hogyha valaki erre nem figyel oda, tehát úgy, mint korábbi adásainkban is beszéltünk, hogy bevesz egy gyógyszert, vagy éppen most fájt, mindegy, elmúlt, jó, majd lesz jobb is ez, tehát hogy nem foglalkozik vele, nem mozog. Mi lehet ennek a hosszú távú hatása?
Hát a porckorongsér kialakulása önmagában egy valaminek már a hatása, tehát az már egy szövődmény. Általában azért alakul ki, mert gyengék a méhátizmok, nincs meg a megfelelő tartófunkció, túlterhelődnek ott a csigolyák, túlterhelődik az a porckorong, és hát nyilván nem tud mit tenni, megbetegszik szegény, mert hogy túl nagy teher éri. Tehát már ez egy olyan folyamat, egy olyan krónikus folyamat, ahol nagyon sok helyen beavatkozhattunk volna, és segíthettük volna, hogy ez ne alakuljon ki. Az, amikor egy porckorongsér már túlzottan problémát okoz, az már nagyon súlyos alsóvégtagi izomgyengeséggel, nagyon súlyos akár érzéskieséssel is járhat, tehát, hogy sajnos ezek nyilván már egy ilyen műtét előtti állapotok, tehát, hogy sajnos nagyon-nagyon káros lehet így a többi izomzatra is, mert a porckorong mellett kilépő idegek nyomás alá kerülhetnek, és azok az idegek beidegzik az alsóvégtagi izmokat, vagy mondjuk egy nyaki szakaszon a felsővégtagi izmokat. Tehát, hogy hosszú távon károsodhatnak ezek a funkciók, amik akár tényleg, nyilván most mi nem szeretünk ennyire ilyen vészjósak lenni, de akár a járásképtelenség, illetve a mozgásban fokozott korlátozottságot is elérhetnek, ami már nyilván nagyon megviselné a pácienseket, és hát itt már nincs más út, mint hogy műteni kell. Nem is ez talán tehát ez ilyen nagyon nyilvánvaló, és talán ezt mindenki tudja, hanem általában azt nem biztos, hogy tudják a páciensek, hogy attól, hogy kialakul egy porckorong probléma egy szegmentben, tehát hogy egy szakaszán a gerincünknek, vagy két csigolya között kialakul egy probléma, ez nem jelenti azt, hogy akkor alatta felette az összes többi örökké egészséges marad, hiszen az egész izomzat elgyengült, és azért alakult ki. Az, hogy most pont az egy, ott a legnagyobb teherviselés, vagy olyan a gerincnek a görbülete, hogy az ott a leggyengébb pont, és ott alakult ki, az csak egy típusa, de simán lehet, hogy ez nem csak egy szegmentet, hanem úgymond poliszegmentális, tehát hogy több szegmentet érint. És az már a terápia szempontjából, minden szempontból nehezebb, mert sokkal könnyebb egy porckorongsérvet meggyógyítani, mint sok-sok porckorongsérvet egy szakaszon, mert az már nagyon meggyengíti a gerincnek az egész statikáját, mechanikáját, stb. Illetve az operálhatóság is. Sokkal könnyebb egy porckorongot megoperálni, mintha több szegmentben van probléma. Ott gyakran már olyan műtéti technikák, mint ilyen minimálinvazív műtétek, vagy ilyen tényleg pici feltárásból nem is megvalósíthatók, és lehet, hogy le kell merevíteni az egész gerincszakaszt, ez meg nagyon nagy kár lenne. Tehát, hogy erre azért kell figyelni, mert ez általában nem csak egy porckorongot érint, hanem előbb-utóbb sajnos az alatta, meg a felette lévő is érintett lesz. És nagyon fontos, hogy ezt megelőzzük. És hát fél, hogy már meg lehet előzni, igen, és akkor erre a mozgás az egyik. Hát eleve a porckorongssérvnek az ilyen evidence-based terápiája az egy aktív terápia. Tehát ez azt jelenti, hogy izmot kell erősíteni, mert a gerincnek a mély hátizmai, tehát azok a tartóizmok fognak segíteni abban, hogy a porckorongról levegyük a terhet. Tehát az izomerősítést azt így sem úgy sem lehet elkerülni, tehát hogy az mindenképp egy fontos pontja lesz a terápiának. Az a legviccesebb, mert nem vicces szerintem, de azért mégis egy picit szarkazmussal így humoros, hogy a páciensek sokszor azt mondják, hogy nincs kedvük tornázni, mindegy, most akkor már megműteti magát, ő nem bírja ezt a terápiát. Hát igen, de műtét után is szükség van gyógytornára. Tehát a gyógytornát megúszni nem lehet. És egyébként mit tapasztaltok így általában így a praxisotokban? Sokszor azt tapasztaljuk, hogy első körben a sportsérülés az nem a derekat érinti, hanem valami alsóvégtagi tünettel jönnek. Picit fáj a térde, picit fáj a bokája, vagy abban az esetben, hogyha mondjuk egy ilyen ütősport, akkor válfájdalom, stb. És a gyógytornász már akkor elgondolkodik, hogy lehet, hogy már ennek is köze van a törzshöz, hiszen hogyha nincs elég erős törzsizom, akkor több munka hárul az alsóvégtagi ízületekre is. Tehát nagyon gyakran a gerincpanasz egy sportoló esetén már úgy üti fel a fejét, hogy akár egy térdsérülés következményeként, tehát hogy először jelenik meg a tért probléma, és a tért probléma, ha okát keressük, akkor rájövünk, hogy nem a térdnél van, és nem a combizmoknak az erejével van probléma, hanem gyenge a mély hátizom, gyenge a törzs, nincs kórizom, nincs elég stabilitás a törzsben, és ezért rossz a terhelés az alsó végtagra, és hát
ott sérült meg leghamarabb, mert egy rossz mozdulat ezt okozta. De ott is nagyon fontos, hogy figyeljünk arra, és megvizsgáljuk az ágyéki gerincet, illetve az egész törzset, mert lehet, hogy a probléma oka valójában már eleve onnan jön. Ami még egyébként számomra ijesztő volt most itt mindebből, amit elmondtál, hogy például reggel ébredés után is érezheti az ember ezt a fájdalmat, hogy arról szinte biztos, hogy nem arra asszociálnék, hogy valami olyan mozgásszerű problémám van, csak éppen nem tudom, elfeküdtem magam, vagy úgy, nem tudom, úgy ébredtem, vagy úgy mozdultam. Mivel az a jellemző a porckorongra, hogy abban egészséges porckorong az ugye folyadékkal van megtelve, és egy ilyen kocsonyás állománya van, és éjszaka, ahogy nem éri a nyomás, és ilyen fekvő helyzetben vagyunk, ők megtelik vízzel. Ezért reggel, mikor felkelünk, akkor kvázi ennek a mechanikai erőnek köszönhetően jobban nyomódhat, és ezért van az, hogy tipikusan a porckorong eredetű problémák, azok ilyen ébredést követő reggeli deréktáji fájdalommal jelentkezhetnek. Nyilván még nagyon sok tünete van, tehát hogyha a kortörténetet vesszük, akkor még sok intőjel van, igen. De ez az egyik, ez a reggeli deréktáji fájdalom, ami miatt lehet, hogy megszólal a csengő, hogy itt lehet, hogy a porckorongról van szó. Szóval a lényeg, hogy semmilyen fájdalmat ne bagatelizáljunk el, és ne legyintsünk rá, mert nem tudhatjuk, hogy minek a tünete ez. Inkább keressünk fel szakembert, aki segíteni tud nekünk. Hát és hogyha időben fordulunk gyógytornászhoz, akkor akár a sporttevékenység szüneteltetése nélkül terápiához jutunk, és megoldódik ez a problémánk, úgyhogy nagyon fontos ilyen szempontból, hogy minél előbb elkezdjük a célzott terápiát. Nagyon szépen köszönöm a beszélgetést. Köszönöm. Köszönjük szépen, hogy velünk tartottatok, várunk titeket legközelebb is. Hallgassatok minket Spotify-on, Soundcloud-on, az Apple Podcast-en, illetve természetesen YouTube csatornánkon is, ahol a kis harang ikonra kattintva feliratkozhattok, és akkor mindig frissen értesültek a legújabb tartalmainkról. Köszönjük szépen!